A Ceausescu korszakban a román gazdaság a 70-es évektől kezdődően nagyrészt veszteségesen működött, mert a főtitkár csak a saját meglátásaira hagyatkozva fektetett be hatalmas összegeket, anélkül, hogy figyelembe vette volna a terület valódi szakembereinek tanácsait. A hatalmas veszteségek és a folyamatosan növekvő hitelek miatti kétségbeesésében a Kárpátok géniusza különféle kilátástalan üzleti projektekbe bonyolódott, amelyek jövedelem helyett veszteséget és behajthatatlan adósságokat termeltek. Az első részben bemutattuk Ceausescu afrikai országokban létrehozott veszteséges projektjeit, azonban a történet nem ér véget a külföldi vegyes vállalatoknál. Nicolae Ceausescu gazdasági megalomániája a belföldi óriás projektekben is olyan pénznyelő monstrumokat hozott létre, amelyek dollármilliárdokat égettek el, sok esetben elhanyagolható vagy nulla megtérüléssel. A 70-es évek energiaválságára válaszul a Kárpátok géniusza kitalálta, hogy a Steierlakanina közelében található olajpalát fogják elégetni egy gigantikusra tervezett hőerőműben. A megvalósíthatósági tanulmányokat azonban elkapkodták, és a mérnökök nem mertek ellentmondani a pártvezetésnek. Az olajpala elégetésére hatalmas mennyiségű szenet, fűtőolajat, majd később földgázt kellett adagolniuk, 40 kilométeres vezetéket kiépítve a hőerőműig. Az erőmű köré még egy várost is építettek a munkásoknak. De az $1 milliárd felépített komplexum a tesztüzemekkel együtt mindössze 327 napot volt képes működni, és több pénzt égetett el, mint amennyit valaha megtermelt. 1988-ban végleg leállították, és az épületegyüttest ócskavasként adták el a 90-es években. Az elhagyatott lakónegyedekben ma már csak néhány család lakik, szegényes körülmények között. Az erőmű történetét az $1 millió Szellemváros című filmünkben mutattuk be részletesebben. A 70-es években a Duna partján fekvő Kölörás városában egy óriási vaskohászati kombinátot terveztek. Az első működő egységet, az elektromos acélművet és az öntődét hosszas csúszások után csak 1986-ban sikerült átadni. A kombinátot teljes egészében soha nem fejezték be. A meglévő részlegek csupán az 1989-es forradalomig, azaz mindössze 3 évig működtek, és ez alatt is folyamatos nyersanyag és energiahiánnyal küzdöttek. A megközelítőleg $1 milliárd kerülő projekt jelentős része olyan beruházásokra ment el, amelyeket végül soha nem sikerült kihasználni. Ilyen volt többek között a gigantikus kokszolóüzem, amely egyetlen napot sem működött, valamint a saját dunaparti ipari kikötő és a dedikált vasúti hálózat. A forradalom után Románia szerte szó szerint egyik napról a másikra álltak le a gigantikus állami megaprojektek. Az acélkombinát befejezetlen és működésképtelen gyáregységeit a 90-es években szinte teljesen szétlopták és ócskavasként értékesítették. A működőképes részeket azonban sikerült privatizálni, és a terület aktív ipari egységei a nemzetközi Tenaris vállalatcsoport tulajdonába kerültek, amely napjainkban Donacid néven működtet acélöntődei egységet. Ceausescu egyik legnagyobb álma az volt, hogy Bukarestet folyami kikötővárossá tegye. A Duna és a román főváros összekötése egy 73 km hosszú hajózható csatornával, az Arges és a Dümbovica folyók medrének szabályozásával jött volna létre. A terv szerint a csatorna évente mintegy 24 millió tonna áru szállítását tette volna lehetővé, és a főváros bekapcsolta volna az európai folyami útvonalakba.
A rendszerváltásig a munkálatok nagyjából 70%-a készült el, de a 90-es évek elején a gépeket leállították és elszállították. A betonelemeket ellopták, a medretben nőtte a növényzet. 2024-ben tervek születtek a projekt befejezésére, amelyek már nem csak a hajózásra, hanem a régió árvízvédelmére és villamos energia termelésére is fókuszálnak. A becslések szerint a kivitelezés közel 3 milliárd euróba kerülne a fővárosnak. A Vülcsele és Rümniku-Vülcse a vasútvonal Románia vasút történetének egyik legjelentősebb, legköltségesebb és mindmáig befejezetlen vasútvonala. A vonal az Arges folyó völgyét kötötte volna össze az Olt völgyével, ezzel több mint 100 kilométerrel lerövidítve a Bukarest és Arad, illetve a Nagyszeben és Bukarest közötti vasúti távolságot. A 41 km hosszú, dombvidéken áthaladó pálya elképesztő mérnöki teljesítményt követelt meg, és több tucat kisebb hidat és támfalakat alakítottak ki, de itt épült fel Románia leghosszabb vasúti viaduktja is, az 50 méter magas és közel 1,5 kilométer hosszú Topolog viadukt. A vonalon 2 hatalmas alagutat is fúrtak, a Dzsibej 2250 méteres, és a szintén közel 2 kilométer hosszú Plostina alagutat. A 70-es évek végén megkezdett építkezést a rendszerváltásig be is fejezték. Sőt, már próbajáratok is közlekedtek rajta, és csak néhány apró munkálat volt még hátra. A rövid szakasz ellenére a terep nehézsége miatt a költségek elérték az 1 milliárd dollárt, ami nagyjából a fele a Duna-Fekete-tenger csatorna kivitelezési összegének. Annak ellenére, hogy a próbajáratokon kívül soha nem közlekedett rajta a vonat, 219-es vonalszámmal egészen 1994-ig szerepelt az országos menetrend táblázatában. 1992-ben a térségben földcsuszamlások rongálták meg a vonalat, de a javításokra már nem jutott anyagi keret. A román kormány 1996-ban egy olasz-amerikai konzorciummal kötött szerződést a felújításra, a régi vasúti síneket eltávolították, de a finanszírozás elapadása miatt a szerződést egyoldalúan felbontották, ami a mai napig tartó bírósági pereket és kártérítési vitákat eredményezett a Román Állami Vasúttársaság számára. A román kormány és a közlekedési minisztérium tervei alapján a vonal újjáépítésének céldátuma jelenleg 2035. De addig is a grandiózus viaduktok és elhagyatott alagutak, a romániai ipari régészet és az extrém túrázók kedvelt célpontjaiként szolgálnak. Az Álunu-Szecsúri-le vasútvonal és alagútjai közvetlenül kapcsolódtak az előbb bemutatott Vülcsele vonalhoz. Együttesen mintegy 90 kilométerrel rövidítették volna le a Bukarest-Petrozsény távolságot. Az 1987-ben megkezdett 8 kilométeres összekötő szakasz építése során 3 alagutat kezdtek el fúrni a dombvidék alatt. A Rosia alagút majdnem teljesen elkészült és átjárható, de a természet benőtte már a bejáratokat. A 600 méteres Szecsúr alagútat is sikeresen átfúrták a domb alatt, de a földmozgások és a karbantartás hiánya miatt szerkezetileg instabilá vált. A Dobrána alagútat csak részben, nagyjából 550 méter hosszan sikerült kifúrni, és a rendszerváltáskor a munkálatokat azonnal leállították. Az építők a mélyben hagyták a hatalmas fúrópajzsot, amelyet azóta sem hoztak a felszínre. A fémtolvajok az évtizedek alatt a föld alatt darabolták fel és hordták el ócskavasnak a hozzáférhető részeit. Az alagutakon kívül elkészültek még az Álunu viadukt betonpillérei is, amelyek napjainkban néma mementóként magasodnak a táj fölött. A külszíni szénbányászat és a talajvíz miatt a befejezetlen vasúti töltések sok helyen beomlottak, az alagutak bejáratait sár torlaszolta el, a Dobrána alagút pedig részben be is omlott, végleg elzárva a hátrahagyott fúrópajzs még megmaradt roncsait.
A Szeret folyón tervezett gát építését 1985-ben kezdték el, és nem csak áramtermelésre szolgált volna, hanem szerepet szántak a Szeret folyó árvízvédelmében, a környező mezőgazdasági területek öntözésében, valamint a helyi közösségek ivóvízellátásában is. A projekt nagyjából 80%-ban készült el, de a rendszerváltás után a finanszírozás itt is elakadt, és a gát szerkezete évtizedekig állt befejezetlenül. Hosszú jogi és környezetvédelmi viták után 2025. szeptemberében a román környezetvédelmi minisztérium hivatalosan is kiadta a környezetvédelmi engedélyt a munkálatok befejezésére, és az állami energiavállalat közbeszerzési pályázatot írt ki a hiányzó elektromechanikus berendezések beszerzésére és felszerelésére. A román kormány elindította a tómedréhez szükséges közel 4000 magánbirtok állami kisajátítását, de az utolsó simításokra kiírt közbeszerzési eljárásokat jogi óvások és fellebbezések lassítják, így a végső átadás dátuma tovább tolódik. A szocialista Románia Nemzeti Múzeumának szánt épületkomplexum. A román főváros egyik legnagyobb és legvitatottabb befejezetlen szellemépülete. A forradalom óta befejezetlenül álló épületegyüttes feletti ellenőrzést az állam igyekszik visszaszerezni, miközben a terület tulajdonjoga körüli nemzetközi bírósági pereskedés még napjainkban is zajlik. Az építkezés 1986-ban indult a főváros új központjának kialakításával és a Népházának építésével párhuzamosan, amely akkoriban Bukarest történelmi negyedeinek lerombolását vonta maga után. A neoklasszicista stílusú épülettömb alapterülete és belső terei alapján a korszak egyik legnagyobb közigazgatási épülete lett volna. Befejezetlen erkélyéről nézte végig Nicolae Ceausescu 1989. augusztus 23-án a román nemzeti ünnep utolsó nagy katonai parádéját. Mivel a román államnak nem volt pénze a befejezésre, 49 évre koncesszióba adta a területet az izraeli hátterű Plaza Centers vállalatnak. A terv az volt, hogy az épületet átalakítják egy hatalmas multifunkciós központtá, amelyben pláza, irodák, szálloda és egy kisebb rádiós központ is helyet kapott volna. A beruházó lebontotta az épület hátsó részét, de a 2008-as gazdasági válság és a folyamatos bürokratikus akadályok miatt a projekt teljesen leállt. Miután a román állam megpróbálta felbontani a szerződést a beruházás elmaradása miatt, a Plaza Centers 2022-ben nemzetközi választott bírósági eljárást indított Washingtonban Románia ellen, és több 100 millió eurós kártérítést követelt. Az épület főhomlokzata és gigantikus betonváza ma is Bukarest belvárosának egyik legmeghatározóbb tájsebét képezi. Az évtizedek távlatából sokak számára tűnhet úgy, hogy a szocialista korszak a gigantikus építkezések, az elszánt iparosítás és a nemzeti önállóság kora volt. A felszínen ez valóban így nézett ki, de ha a díszletek mögé nézünk, a valóság egészen más arcát mutatja. A diktatúra megalomán projektjei nem a piaci igényekre, hanem egyetlen ember ideológiájára épültek. A mesterségesen fenntartott és a piaci alapokat teljesen mellőző monstrumok már megszületésük pillanatában gazdasági csődre voltak ítélve. Amikor pedig 1989-ben átszakadt a gát és lehullott a tervgazdaság védőhálója, a fennmaradt üzemek kártyavárként omlottak össze. A piacgazdaság nyers valóságában pillanatok alatt nyilvánvalóvá vált, hogy ezek a gigászok versenyképtelenek, az energiaéhségük fenntarthatatlan, az infrastruktúrájuk elavult, a felhalmozott adósságuk pedig felemészti a jövőt. A rendszerváltás utáni privatizációs hullám és a gyárbezárások így nem a semmiből érkeztek, hanem a korábban elfedett problémák elkerülhetetlen következményei voltak. A gazdaság törvényeit és a valóságot nem lehet tartósan felülírni akarattal és propagandával. A hátrahagyott egykori üzemek romjai és a rozsdásodó ipari mementók nem a nemzeti nagyság, hanem az egykori öntörvényű rendszer
és egy diktatórikus vezető valóságtól való, teljes elszakadásának emlékművei.